Sziasztok! Gyertek velem és nézzük meg, hogy zajlik a P&G-nél egy gyárlátogatás, illetve egy ilyen open night, mert nagyon-nagyon izgi lesz, és nézzük meg, és tartsatok velem! Maga a gyárlátogatás nagyon izgalmas és interaktív volt. Több részleget is bemutattak nekünk, illetve nagyon sok érdekességet is megosztottak velünk. Szóval van lehetőségetek, gyertek el ti is egy ilyen open night-ra, mert nem fogjátok megbánni. Aztán kezdetét vette a már sokszor említett pizzázás és beszélgetés a kollégákkal, ami nagyon-nagyon jó hangulatba telt, és mindenki szabadon tudott kérdezni, és mindenre megkapta a válaszát, ami érdekelt őket a P&G-vel kapcsolatosan.